Hello, hello, sziasztok! Szép estét kívánok mindenkinek! Ez itt nem más, mint a videókatalógusunk. Ezeket a kis videókat azért készítem nektek, hogy közelebb tudjam hozzátok hozni a Shogun márka termékeit. A mai egyik termékünk, amit szeretnék nektek bemutatni, az az Instant Matte Foundation, azaz az Instant Matte hatású alapozónk lesz. Ez egy nagyon különleges termék, hiszen amellett, hogy kiváló fedést biztosít, egészen a közepestől a magas fedésig építhető, folyamatosan tökéletes és nagyon-nagyon természetes arcszínt biztosít számotokra az egész nap folyamán. Mindemellett nagyon könnyű a felvitele, és van egy pár különlegessége. Különböző antioxidáns hatóanyagokat tartalmaz, így például a fekete rózsa kivonatát, ginseng kivonatot, irisz kivonatot, illetve kávémag olajat is. Ugye a kávémag olaj az javítja a bőr rugalmasságát, a lipid egyensúlyát segíti a bőrnek, illetve természetesen a hidratáltságot is. Az irisz kivonat az küzd az öregedés látható jelei ellen küzdeni, és mindemellett segít leküzdeni a gyulladásokat is, illetve segíti a sejtek megújulását, és természetesen a bőr rugalmasságát. A ginseng kivonat az erősíti a bőr szöveteit, ezáltal revitalizáló és energizáló hatású is, a fekete rózsa kivonat pedig véd a szabad gyökök ellen, a bőr felszíni rétegeit, és segíti szabályozni a barrier funkciót is a bőr esetében. Ami ennek az alapozónak az egyik különlegessége, az az, hogy teljesen parabénmentes és vegán alapozóról beszélünk, mindemellett természetesen pedig állatkísérletmentes a termék. És a másik nagyon klassz különlegessége, hogy ez az alapozó mindösszesen 4 árnyalatban kapható. Na de hogy miért is, azt nézzük meg közelebbről. Az én alapozóm az most a Medium Beige árnyalat, ami nem más, mint az Elem 13-as kódú alapozó, és megmutatom nektek, hogy ez az alapozó egy eléggé halovány, kicsit ilyen fehéres, eléggé világos árnyalatú alapozó, ez itt látható a kezemen is. Na de akkor mi a különlegessége, és miért csak 4 árnyalat érhető el belőle? Azért, mert ez az alapozó azt tudja, amit sok más alapozó nem, ugyanis idomul a saját bőröd színéhez. Amikor az alapozót felhelyezed az arcodra, akkor először egy ilyen elég világos, kicsit fehéres árnyalatot kapsz, és ahogy eldolgozod, felveszi a saját arcbőröd színét, és tökéletes árnyalatot fog számodra biztosítani. Ami nagyon-nagyon fontos viszont az alapozók használata során, az az, hogy megfelelően készítsük elő a bőrt. Hetente legalább egyszer, maximum 2-szer bőrradírozni szükséges az arcbőrt, természetesen a Shogun kínálatában fantasztikus arcradírokat is találhattok. Miért fontos ez? Azért, mert hogyha egy arckrémet, vagy akár egy alapozót egy olyan arcbőrre viszel fel, amin tele van elhalt hámsejtekkel, akkor az olyan tulajdonképpen, mintha egy csizmára szeretnél arckrémet rakni, sohasem fog a lábadig elérni az arckrém, mert hogy ott van előtte a csizma. Na hát ez így működik az elhalt hámsejtekkel is, tehát ha nincs leradírozva a bőr, abban az esetben hiába viszed fel az arckrémet, nem fog a bőr rétegeibe, a mélyebb rétegekbe bejutni, nem fogja hidratálni az arcbőrödet, így az összes többi kozmetikai hatóanyag sem jut be a bőrödbe, és az alapozónál is azt az eredményt fogod elérni, hogy sokkal jobban beül a ráncokba, a pórusokba, és egy ilyen darabos, ronda hatást fog kelteni. Tehát ezért fontos, hogy mindig hámlasszunk, radírozzunk. Erre tökéletesen megfelelőek az arcradírok, főleg, hogyha ilyen óvatos, finomabb szemcsés arcradírt választunk. Nagyon fontos, hogy ne használjatok ilyen nagyon nagy, például tengeri sós, szemcsés testradírt az arcotokra, mert azzal bizony meg tudjátok sérteni az arcbőrt, az nem arra van kifejlesztve.
A hidratáció, mint mondtam, nagyon-nagyon fontos, hiszen egy hidratált arcon az alapozó sokkal szebben terül, és jobban is néz ki. Én most a Shogennek az Aurodea termék családjából a szamártejes arckrémét fogom használni, amit én nagyon szeretek, ez egy hidratáló arckrém, ugye szamártej kivonat van benne, és felviszem, nagyon finom illata van, kicsit ilyen citromos sajttorta illata van nekem ennek az arckrémnek, és nagyon-nagyon jól hidratál. Ugye a szamártej alapvetően is nagyon kiváló a bőr számára, hiszen nagyon jó hidratáló hatással, fiatalító hatással, bőrnyugtató hatással, megújító hatással, ragyogásokozó hatással rendelkezik, mindemellett nagyon magas az antioxidáns védelme, és nagyon jól regenerálja az arcbőrt. Hát nem véletlen használták már az egyiptomi időkben is, ugye tudjuk, hogy Kleopátra is leginkább szamártejben vagy kecsketejben fürdött. Miután behidratáltunk az arcunkat, utána használhatunk primert, hogyha szeretnénk, de nem feltétlenül muszáj. Ami viszont fontos ennél az alapozónál, és én úgy gondolom mindegyiknél, hogy ne közvetlenül az arcbőrre vigyük föl, hanem ide a kézfejünkre hordjuk fel az alapozót, és legyen a segítségünkre egy ilyen beauty blender. Ezek ugye normál állapotban kisebbek és szárazak. Nagyon fontos, hogy ezeket a blendereket be kell vizezni, jól át kell itatni vízzel, kinyomkodni belőle a vizet, és utána ezt az enyhén nedves blendert kell ebbe az alapozóba beleütögetni, és így visszük fel az arcbőrünkre. Szeretném, ha látnátok, hogy abszolút nem tökéletes az arcbőröm, nekem is vannak bőrhibáim, kombinált bőröm van, alapvetően száraz, T-zónában néha kifénylik, és sajnos van rozaceám, tehát nem alkoholt fogyasztok, ezek a hajszál erek, ezek bizony a rozaceának a tünetei. Ez igazándiból nagyon nem gyógyítható, javítható az állapota, ha ezzel küzdötök, akkor én ajánlom, hogy mindig langyos vízzel mossatok arcot. A rozaceának nem tesz jót, ha túl hideg vagy túl meleg vizet használtok, illetve még fontosabb a rozaceás arcbőrnél a finom radírozás, tehát nem durva szemcsés arcradír használata. De ugyanígy klassz ennek az alapozónak, illetve ennek az arckrémnek a választása akkor is, hogyha esetleg nagyisten pikkely-sömörötök van, mert arra is jótékony hatással lehet. Na de nézzük az alapozót. Oda nézzetek! Hoppá, hoppá! Ami fontos, hogy alapozáskor mindig ütögető mozdulattal vigyük fel az alapozót, mert ha így csinálunk, az nem tesz jót igazándiból. Itt a szemnél szoktam talán egyedül egy kicsit így a tapogatás helyett elsimogatni az alapozót, de sehol máshol. Ezzel ugye, mint látjátok, nekem most kész a szemsminkem, és ugye lehet javítani az esetlegesen ide lehulló pigmenteket is, úgyhogy gyönyörűen meg lehet csinálni az alapozást, nózira is, mindenhova, ajkakra is, kicsit segítségül hívom a tükröt, és a maradékot pedig felapplikáljuk a nyakra, itt már lefelé el lehet kicsit ombre hatással dolgozni, és megnézhetitek, ezt egy kicsit szépen tovább el szoktam ütögetni. Arra figyeljünk, hogy ne hagyjunk foltokat. Érdemes egyébként akár több vékony rétegben felvinni az alapozót, és akkor nagyon-nagyon szépen építhető. Amiért én imádom ezt az alapozót, mert nem ad maszk hatást, hanem egy gyönyörű, szép végeredményt kapunk. Kicsit ezt feldobom, ezt a hajpántot, és láthatjátok, hogy mennyire szép fedést biztosít. Itt a hajvonalnál, most mégis egy picit leveszem, itt azért ugye érdemes még talán egy kicsit jobban eldolgozni. Bocsánat, csak este van, itt most nincs természetes fény, és ezért ugye egy picit nehezebben látok, illetve hát a fülünket se hagyjuk ki, most én itt egy kicsit nem
vettem figyelembe, mert hogy este van, most nem megyek sehova, de erre érdemes figyelni, hogy természetesen a fülikénkre is óvatosan vigyük rá, de ne ott kezdjük, mert ha ott visszük fel a legtöbb alapozót, akkor igen viccesen fogunk kinézni, és nézzétek meg, hogy mennyire gyönyörű, egységes hatást kaptunk, és ez még, ahogy ugye beissza a bőr, és szárad, még mattulni fog. Oké, hát akkor itt most láthatjuk ugye a végeredményt, hoztam egy kis plusz fényt, hogy még jobban lássátok, hogy gyönyörűen eltüntette a bőrhibákat, a rozacát, mindent egyetlen rétegben, és nagyon-nagyon szép matt hatást biztosít, és bizony, csajok, pasik, ez egész nap így marad, nem kell vele foglalkozni. Ha szeretnétek, lehet fixálni egy leheletvékony réteg púderrel, de igazándiból még arra sincs szükség. Remélem, hogy tetszett nektek ez a kis videó, hogyha szeretnétek több információt vagy árat, akkor keressétek azt az embert, aki elküldte nektek ezt a kis videót, és örömmel fog segíteni nektek. Sziasztok!